Múltamra visszatekintve én a zenének mondjuk azt köszönhetem, hogy elkezdtem szocializálni emberekkel. Annak idején így sokat rajzoltam, meg ilyen képzőművésznek készültem. És aztán amikor elkezdtem zenélni, akkor ez az egész így elkezdett megváltozni. Könnyebben közelítenek egy zenészhez és oda-vissza az emberek, és hogy ez az, ami ilyen gyökeresen megváltoztatta az életemet. Ahogy elkezdek egy számot csinálni, úgy rögtön jönnek hozzá képek is. De hát ugye a másik hobbim az, hogy képeket gyűjtök. Ezért szeretek bolhapiacokra járni, vagy olyan helyekre, ahol nagyon erős vizuális ingerek érnek. És úgy is jött a lemez cím, hogy csak összeszedtem azokat a képeket, amik tetszenek, és egy után észrevettem, hogy mindegyikben van egy közös, az pedig, hogy mindenhol van egy fényjelenség. És tulajdonképpen a vizuális oldal felől jött a lemez koncepciója is. Van egy festőbarátom, a Fukui Yusuke, egy japán festő, és itt én Magyarországon. Szeretem megnézni néha a munkáit, és én is megmutatom a zenéimet. Szeretem olyan embereknek, vagy olyan művészeknek mutatni a zenéimet, akik főleg vizuális területen mozognak. Meg másoknak megmutatni meg azért jó zenéket, mert máshogy érzékeli az ember az időt, egy számon belüli struktúrát, hogyha más is hallgatja velem. Elég sok héte, hogy nálunk születhet egy zene, elindulhat egy itthon elkészített vázlatból, de a próbán bárkinek lehet egy ötlete, és az is elviheti egy tök más irányba. Én a kezdetektől fogva a számítógép felől közelítek a zene készítéshez. Emlékszem, hogy annak idején még volt egy Atari, akkor jött az, hogy hogyan lehet ezt hangszerekkel összekapcsolni, és akkor jött egy olyan korszak a számítógépes zenekészítésnek, hogy amit a MIDI határozott meg, hogy a hangszerek és a számítógép hogyan tud kommunikálni. És hát itt tartunk manapság, már így teljesen nyitott lett ez a platform. Ezekkel a számítógépes zeneszerkesztőkkel egy helyre voltunk kötve, és hogy én is otthon tudtam csak ezeket csinálni. És akkor emlékszem, egy C64-hez nem volt monitorom, mert nagyon drága volt, és egy Tünde tévén néztem. Volt az a Videóton Tünde tévé, és azon kellett dolgozni, tehát ez elképzelhetetlen volt, hogy az így mozgassa az ember. A stúdió része volt, és az oda volt építve. Ma ez sokkal mobilisabb lett, tehát én is egy ultrabookot tudok használni itt a stúdióba, csinálok rajta valamit, és becsukom, és elviszem a próbára, és ugyanott folytatom tovább.